Amsterdam és Tokió között 14,5 óra alatt teszi meg a sok ezer kilométert a Jumbo. Félreértés ne essék, nem sajnáltatni akarom magunkat, akik megtehettük ezt az utat Göncz Árpád kíséretében, amikor azt mondom, fárasztó volt. Csak azért említem meg, mert igen érdekes élményben volt részünk. A Greenwichi időhöz képest 9 óra az eltérés Tokióban, így azután magunk előtt kergettük az éjszakát. Megéltük, de át nem értünk. Utolértük a következő hajnal. Ezért a kora reggeli órákban érkeztünk a világ egyik legnagyobb metropoliszába, ahol futószalagon fogadták aznap a királyokat, hercegeket, állam- és kormányfőket. Az egyébként sem kis számú tokiói rendőri állományhoz 37 000 egyen és civil ruhást rendeltek fel vidékről is. Speciális egységek járták folyamatosan az egyébként is kiürített belváros utcáit. Az ünnepség helyszíneinek környékén, a hivatalos vendégek lakóhelyének közelében még a csatornafödeleket is leheggeztették. A delegációk mellé beosztott biztonságiak szinte együtt laktak az őrizetükre bízottakkal. A legfontosabb vendégeket pedig még a repülőtér és a lakóhely közötti útra sem engedték autóval menni. Helikopteren szállították a város felett őket. Ahol egyébként már fönt a levegőben, mert minden eszközt felhasználtak, ilyen légkömb közlekedett. A nyelvet ismerők igazolhatnak, a felirat így szól: működjön együtt a rendőrséggel a terroristák ellen, hívja a 110-es telefonszámot, ami köztudottan a tokiói rendőrség díjmentesen hívható száma. Ilyen körülmények között gondolom megértik a szerencsétlen biztonságiak lelkét, mit szóltak, mit mesélnek majd egykor unokáiknak. Volt itt egyszer egy kis fehér öregember, egy köztársasági elnök, aki úgy döntött, sétálni akar. Csak úgy az utcára menni, s a jó levegőn egyik lábát a másik elé tenni. Céltalanul, csak csavarodni. Én ennyi ideges embert együtt régen nem láttam, mint amikor köztársasági elnökünk élni kívánt szabadságjogaival, és a légkondicionált világból a szabad levegőre vágyott. A vendéglátók erőszakot téve önmagukon összeverődtek, vagy 20-an, már a biztonságiak, és elindulhattunk. No, nem a városba, csak egy félig zárt területre. Erre jegyezte meg elnökünk: végül is hozzászoktam, volt rá 6 évem, hogy minden lépésemet figyeljék, vigyázzák. Pedig itt azután ki ismerne meg egy fehér öregembert. Ez pedig már a Ginza. A múlt század utolsó harmadában építették ki bevásárló és üzleti negyeddé. Tudatosan azzal a céllal, hogy a külvilág előtt akkortájt kapuit megnyitó ország lakosait a nyugati életforma átvételére ösztönözze. Ekkor és itt honosodott meg például a Japánban addig ismeretlen kirakat, és a gondtalan bán és sétálás, a korzózás divatja is. Jelenleg itt egy négyzetméternyi földterület drágább, mint 1 kiló arany. A forgalom és az árukészlet New York-i. Elnökünk újabb renitens tette itt következett el, mert megkívánt nézni egy áruházat. A már karácsonyra készülő tokiói bevásárlóközpont kihatnak egyáltalán nem nevezhető. Így azután az áraknál csak a biztonságiak vérnyomása volt fantasztikusabb. Göncz Árpád, aki nem egy japán irodalmi művet ültetett át magyarra, így hát ismeri a helyi kultúrát és a szokásokat, szakavatott szemmel és ízléssel választotta volna ki a legértékesebb, és így azután legdrágább iparművészeti alkotásokat, a másikó kerámiákat. Csak hogy anyagilag még rosszabbul volt eleresztve, mint mi, újságírók, hiszen mint hivatalos vendég, ő napi díjának csak 30%-ára volt jogosult, ellentétben például velünk, újságírókkal, akik a világ egyik bizonyítottan legdrágább városában legalább a teljes napi díjat megkaptuk. $91 van szó. Ehhez tájékoztatásul csak annyi, hogy egy igen szolid McDonald's ebéd $18.
Ezért azután az elnöki vásárlás is elmaradt. És a rövid kitérő után ismét a légkondicionált japán Pullman autóba, úgyis mint a mozgó erőt betessékelték az elnököt, hogy egy percet se késünk a zen buddhisták templomából. De ha már szóba került a Pullman, a technika iránt érdeklődőknek az adatokat mondom erről a nálunk ismeretlen gépkocsiról. Szóval 15 évvel ezelőtt konstruálták, 4500 köbcentiméteres, 8 hengeres V-motor viszi a páncélozott 3 tonnás kasznit. És a pilóta, itt így szokás, csak fehér kesztyűben hajthatja. Egyébként errefelé a taxisok is glasszékesztyűt használnak. Mindenből egy kicsi. Annyi jut egy 3 napos úton a protokoll hajtotta személyeknek. De a Tozenji templomot nem lehet kihagyni. Az Edo korszak egyik legtekintélyesebb buddhista temploma, amely 1635-ben épült. Őrzője, Matsuda, a 80 éves zen szerzetes mutatta be szentélyét. Ő avatott be minket, a mezitlábasokat, néhány apró titokba is. Tőle tudtuk meg, hogy a meditáció legfőbb célja az elmélyülés, és hogy a szertartás alatt megszólalni tilos. Pusztán a zajokkal, a dobszóval lehet jelezni az idő múlását. Komolyan vettem az idős pap szavait, így azután egy kicsit meglepett, amikor ifjabb társak karján a modern kor egyik szép és igen értékes darabját vettem észre, a Cartier karórát. Tehát múlnak az idők. Ettől még a szertartás régi, mint ahogyan a pálca is, amelynek a funkciója egészen egyszerű, mondhatnám prózai. Az ifjú buddhistákat regulázza vele a templom őrzője. Vastagsága, ahogy mondta, az évszaktól függ, mert hiszen télen a sok ruha jobban véd. Márpedig ha valaki elszenderedne az áhítat alatt, az kap egyet azonnal a vállára. A küldöttség tagjai közül többen azonnal megjegyezték, a módszer nem rossz. Egy ilyen pálca helyet kaphatna a Kossuth téren is. Először nem értettem, miért kap helyet a hivatalos programban a parklátogatás. A Rikugien Parkról, Tokió egyik legszebb zöld területéről van szó. Azután rá kellett jönnöm, a híres japán kertépítészet a menekülés ma a tokióiaknak, akik a világ egyik legzsúfoltabb városában élnek. Itt őrzik azt az oázist, amely a kapcsolatot jelenti számukra a természettel, hiszen a japánoknak évente mindössze 4 nap szabadságuk van. A kora reggeltől késő estig tartó munka az életük. Ezért őrzik féltve a maradék természetet, szinte mágikus tisztelettel tartják becsben például a tóban élő pontyokat, amelyeknek megetetése az ide látogató előkelő vendég kötelező tisztsége. Így azután az előre darabolt kenyérből jutott a halaknak, a kert csendjéből néhány perc pedig az elnöki párnak. De hát nem ezért jöttünk Tokióba. Nem minden nap iktatnak be ugyanis császárt, ott sem. Az utolsót, Hirohitót 1926-ban ültették a Takimikurára, a most $3 millió felújított krizantém trónra. Ha már szóba került a $3 millió, elmondom rögtön azt is, méltán kerülhetne be az egész ceremónia a rekordok könyvébe, hiszen a teljes összeg, amit a végelszámolásnál majd a papírra írhatnak, $2 milliárd tesz ki. Ennyibe kerül az új császár beiktatása. A beiktatási ünnepség pedig menetrendszerűen kezdetét vette. Akihito útja a császárságig természetesen több zökkenővel járt. A koronázás egyetlen napjának történései mögött közel 2700 év hagyományainak tiszteletben tartása húzódik meg. A császárság öröklési szertartás rendszerének, a Kenji Tosokeinek első aktusára még 1989. január 7-én került sor, pontosan 3 órával azután, hogy Hirohito, az előd mindörökre lehúnyt a szemét. Akihito, a fia ekkor vehette át a császári erekéket, a kardot, a tükröt és a drágakövet a császári család és 27 tanú jelenlétében. Csak megőrzésükre volt jogosult, rólalépésének hivatalos ceremóniájáig, mert viselésükre csak a korábbi államvallás, a Sintó különböző állomásainak teljesítése után lett joga. Addig is, míg a 71 szertartás valamennyiének végére ér, az erekéket az Akasaka palotában, közvetlenül a császári ágy közelében kialakított rejtek helyen őrizték. A császári jelképek átvétele alkotmányos vitát robbantott ki a képviselőházban. Nem is egy honatja a Sintó legalizálásának tekintette a ceremóniát.
A Japánban kormányzó liberális demokrata párt 35 képviselője vissza is utasította a ceremónián történő részvételt, a szocialista, a kommunista képviselők pedig egyenesen bolykottra szólították fel társaikat, mondván, hogy a kard, a tükör és a drágakő átnyújtásával Akihitót lényegében egy valódi uralkodó, ha tetszik, államfő rangjára emelik, noha ez a tisztség Japánban több mint 40 éven át csak jelkép volt. De akadtak gondok az örökösödési adó körül is. Noha azt még Japánban is természetesnek vették, hogy a császári jelképek után az új uralkodó ne fizessen adót, azt azonban már nem lehetett elmismásolni, hogy ne tegyék közzé az örökösödési adó nagyságát. Így első ízben jelentették be a palotában, hogy a császár 460 millió jennel, ez mintegy 3,2 millió dollárnak felel meg, szóval ennyivel gazdagította a költségvetést, miután atya után 2 milliárd jent, azaz 14,2 millió dollárt örökölt. Az örökség egyébként megoszlik Akihito és az anyacsászárnő Nagako között, miután az uralkodó családja a hagyományoknak megfelelően lemondott örökösödési jogáról. Arra azonban ne gondoljunk, hogy császáréknak mindennapi gondjai akadnak majd a tetemes kifizetés után. Az új császár 2 millió dolláros jövedelmet húz a japán költségvetéstől. Ez az összeg kizárólag Akihito és felesége, az özvegy császárné és az új trónörökös Naruhito személyes költségeinek fedezésére szolgál. További 1,7 millió dollárt folyósítanak a császári família más tagjainak, valamint 20 millió 300 000 dollárt az udvar általános működési költségeinek fedezésére. Feltételezhető, hogy ezekből az összegekből jut majd némi a császár új ruhájára is, hiszen ráfér a frissítés a kollekcióra. Trónörökös korában ugyanis Akihito elárulta, hogy mindösszesen 10 ruhája van és közel 50 nyakkendője. Közülük nem is egy, 20-30 éves, és általában születésnapjára kapta őket. És ha már a ruhák kerültek szóba, az ünnepségen résztvevő külföldi államfőknek is előírták, a protokoll előírta, hogy mi a kötelező viselet. A férfiaknak frakk, a nőknek selyemruha volt kötelező. Tessék hallgatni, hogyan készült Gönc Árpádné az elnökasszony ruhája. Zsuzsa asszony, erről a ruháról mit tud mondani nekünk? Miből van, hogy készült? Van-e valami előírása? Hát legyünk pontosak, nem én készültem, hanem készítettek. Engem is, meg a ruhát is. Annyiban voltam benne, hogy az anyagot egy állónapig kerestük Pesten, mert hogy meg volt szabva, hogy hernyősejemből kell neki lenni. Ezt a japán protokoll írja elő? Ezt a japán protokoll írja el. Igen, rajzok is voltak mellékelve, mi szerint magas nyakú, hosszú ujjú, de nem fekete ruha. A kalap és kesztyű tetszés szerint. Nos, ilyen volt a ruha önmagában, és ilyen az elnökasszonyon. Látva a többieket is, Dubčeket, Ilieszkut, ismert és kevésbé ismert állam és kormányfőket, nyugodtan kijelenthetem, az elnöki pár igen csinos volt. A ceremónia pedig leírhatatlan. Több ezer év hagyományait szolgálta a 21. századi technika. A tennó, azaz a császár trónfoglalását a világ kísérte szemmel. Tokióban állt a forgalom. A több ezer kilométernyi városi autópályán alig volt mozgás, pedig autó van bőven. El se férnének egymás mellett, csak így, egymás fölött. A ráépítés, a felfelé törekvés egyébként is jellemző Tokióban. Itt láttam például életemben először tető focipályát. Igazán racionális megoldás. Mint ahogy az is az, hogy a gyorshajtásra 80 km felett egyfolytában így, csilingeléssel figyelmezteti az autó a vezetőt. Amit viszont figyelmeztetés nélkül korlátlanul szabad, az a felfelé terjeszkedés. Ebben az országban, ahol havonta tucatnyi földrengés van, abszolút rengésbiztosan építkeznek. És milyen precízen. Tessék csak figyelni, így ásnak árkot Tokióban. A seprős emberre szeretném felhívni külön is a figyelmüket. Ami nekünk a halászbástya, Londonnak a Big Ben, vagy Párizsnak az Eiffel-torony, az Japán fővárosának a Tokyo Tower, a Tokyo torony. Ha megnézik, nem véletlen a hasonlóság a párizsi Eiffelhez. 1958-ban ugyanis annak mintájára építették. Bár 33 méterrel magasabb, összesen 333 méter, 3000 tonnával mégis könnyebb, mint a párizsi unokabáty. Ez már a modernebb építési technológiának köszönhető. Egyébként, ha lefestik, 28 000 liter festéket használnak hozzá. Bár Tokió, mint New York, a magas épületek városa,
E torony magassága mégis lenyűgöző, szinte karcolja az eget. Annyit még tudni kell róla, 8 televízióállomás, 4 rádió sugároz innen. Az aljában éttermek, bemutatótermek, holográf és viaszmúzeum található. A császári Rolls-Royce, a királyi, az államfői autósorok végiggördültek a lezárt tokiói utcákon, de már a ceremóniának vége. A vendégek elmentek, a császár elfoglalta helyét a trónján és az udvarában, ahonnan igen-igen ritkán jön ki. Ide visszatért az élet, az autók, az emberek. Búcsúzunk Tokiótól. A következő állomás Szöul. Ez már Dél-Korea fővárosának reptere, ahol este a miniszterelnök fogadta köztársasági elnökünket. Nekem, megmondom, a New York-i filharmonikusok nagyszerű találmánya, a Klasszikusok diszkoritmusban című összeállítás jutott eszembe a klapka induló hallatán. Ekkor is, és másnap a katonai tiszteletadásnál ismét. Igen, jól tetszene hallani. Úgy hiszem, Beethoven örömódájára is viszonylag ritkán szoktak marsírozni. Egyebekben pedig ismerős képeket rögzítettünk az előkészületek során. A zászlókat a spontán ünneplők az ország legszigorúbban őrzött kertjébe senki sem otthonról hozta. Az pedig, hogy az elnöki rezidencia, Sztálin barokk stílusú épület védelme olyan szigorú, mint amilyen, hát kérem, ez egyáltalán nem csodálatra méltó. A Rotevu elnök ellen nem egyszer kíséreltek meg merényletet északról. Ebben az országban keveredik a 22. század a 16-kal. Az elnöki palota többholdas kertjében áll például ez az épület, amely első látásra régi. Aztán közlik, mindössze 2 hónapos. A régi építészeti hagyományokat figyelembe véve egy komplett stúdiót emeltek ide fel. Az elnök itt nyilatkozik meg, itt fogadja a külföldi vendégeket, ne kelljen a városba menni. Nem is szabad, hiszen Szöulban a forgalom elképesztően nagy. Amíg 1986-ban mindössze 250 000 gépkocsit készítettek, addig mára csak exportra gyártanak évente 860 000. Gönc Árpád és a delegáció, amelyhez itt, Dél-Koreában üzletemberek, magánvállalkozók is csatlakoztak, ellátogatott a Daewoo-ba, a legnagyobb autógyárba. Termeléséről mindössze egy adat, percenként egy gépkocsi gördül le a szalagról. Ha jól emlékszem, ott létünk alatt összesen 64 darab. És ebbe a rövid időbe már belefért a szokásos elnöki próba is. Milyen érzés a kormányt fogni, elnök úr? Hosszú ideig nem fogom, de nagyon jó érzés. Jaj, de kellemes. Milyen kocsit vezetett utoljára? Dacia. Túl az első gyárlátogatáson, amit leginkább csak gyárfutásnak neveznék, kinek mi a benyomása? Ugyanaz, mint 3 évvel ezelőtt volt, amikor először itt jártam. Nagyon sok tanulnivalónk van, és nagyon sok olyat is láttunk, amit talán nem kellene átvennünk. Például? Azt hiszem az életstílusokból, a kultúrájukból, ami nagyon távoli tőlünk, de ugyanakkor a munkaszeretetükből, tisztasságukból, akaratukból elég sokat át lehetne vennünk. Mi újat jelent önnek? Ha 68-ban, amit elkezdtünk, akkor ugyanúgy engedik, mint ahogy itt engedték 68-ban a változást, demokráciával is, egyetértve azzal, hogy nem kell mindent átvenni, akkor mi sem lennénk már hátrább, mint ahogy Dél-Korea jelenleg. És önnek mit érül? Én azt hiszem, hogy kezdő vagyok ebben a világban. Én azért jöttem, hogy piacot keressek magamnak a pincérműveknek. Sok tanulnivalót látok itt. Én úgy érzem, tanultunk is ebből, és ha te is meg tudjuk valósítani Magyarországon odahaza, amit itt láttam, akkor boldogok vagyunk, mert előtt el tudtunk haladni.
A Samsung elektronikai gyárat már hirdetéseiből is, úgy hiszem, hazánkban is mindenki ismeri. Tudják, ez az, amelyik így hirdeti magát: vigyázzon, nagyon jó. Az ötlet, ahogyan Etre Sándor szőlői nagykövetünket motoros száguldásra bírták a bemutatóteremben, tényleg szellemes. Egy ilyen 3 napos látogatás idején nincs sok lehetőség beszélgetésre, pihenésre, de így is jutott fél óra a magyar delegációnak arra, hogy köszöntse születésnapján az elnökasszonyt, aki viszont tortára hívott meg minket az államfői lakosztályba. Ebből az apropóból még operatőr kollégám Huber Pál is letette a kamerát. A Samsung után hódori vendégei voltunk. A 88-as olimpia kis tigrise sokaknak lett kedvence. Egerszegi, Darnyi, az öttusa válogatott, a kajak 4-es, sokak szereztek itt egy életre szóló élményt, és nyújtották ugyanazt nekünk, akik akkor otthon néztük azt, ami itt az olimpiai stadionban történt. Kevésbé harsány, de legalább ilyen érdekes volt a látogatás a parlamentben, a parlamenti tisztségviselőknél, akik elmondták, azt az embert tisztelik elnökünkben, aki demokratikus eszméért a börtönt is megérte. Göncz Árpád erre így válaszolt. Erre csak azt tudom mondani, hogy az élet tanulsága, vagy a történelem tanulsága az, hogy az igazán fontos háborúkat többnyire az amatőrök nyerik meg. A mi országunkban is a demokráciára folytatott küzdelem végül is az amatőrökre maradt, akik közül a tehetségtelenje elhullik, a tehetségesebbje megmarad. Ezért szívemből remélem, hogy a magam elnökségének 5. éve végén én már igazi képzett professzionista politikusoknak tudom átadni a helyemet. Gyorsan szállt el a 10 nap, de az élmény maradandó, nem beszélve arról a mérhetetlen üzleti lehetőségről, amivel a diplomácia és a magas szintű látogatás után csak élni kell tudni. A lehetőség adott.